Föld energiakészletei elfogytak. Nem maradt több remény. Az emberi faj napjai meg vannak számlálva. Mindenkit csak egy kérdés foglalkoztat. Miért? Gondolj bele, hogy mindennek vége. Az áram eltűnik, és az elképzelt világot darabjaira hullik. Hogy létezhet a tökéletes világ fűtés és világítás nélkül? Szinte sehogy. A 21. század emberek képtelen az energia nélkül élni. Ha lámpád örökre lekapcsolódik, és a radiátor is jéghideg, mit teszel? Keményen küzdesz az életedért, de mind hiába. Milyen könnyű volt régen, amikor még megvoltak a fosszilis tüzelőanyagaink. Még volt áram, volt energia, fel tudtuk kapcsolni a villanyt. Mondjuk azután se volt sokkal rosszabb, hisz ott voltak az atomerőművek. De hát azzal sem lehet mindent kiszolgálni, meg a hulladékot is már nehéz volt akkor elhelyezni. De szerencsére kitaláltuk az magfúziós erőműveket. Minden kontinensre egyet telepítettünk, ez pont elég volt. De sajnos nem tudtuk megoldani a biztonságot. 10 év után sorra kezdtek felrobbanni. Most minden kontinensen egy 300 km nagyságú lyuktáton. Alig maradtak már emberek. 95%-uk meghalt. Már csak mi vagyunk itt néhányan. Mi se sokáig. Próbál energiatakarékos életmódot folytatni. Igen. És mit tesz ezért? Hát az égőket energiatakarékosra cseréltük, normalizó helyett ezt használjuk. Értem, és tudja, milyen következményei lesznek annak, hogyha a világ nem próbál minél inkább energiatakarékos lenni? Hát szinte napról napra mérhető eredménye van annak, hogy nem takarékoskodnak az emberek, és nem környezettudatosan élnek. Hát mérgezik a Földet. Sajnos azzal, hogy nem gyűjtik szelektíven a hulladékot, illetve nem használnak, de hogy vagy megújuló energiaforrást, vagy másképp nem spórolnak esetleg fűtéssel. Mondjuk nem autóznak olyan sokat, ha nem kell, akkor nem használnak annyi benzin, gázolajat esetleg. Értem. És még egyetlen egy dolgot szeretnék kérdezni, hogy ön atomenergia párti? Nem? Kérdésünk azon, hogy ön energiatakarékos életet él? Hát szerintem nagyjából igen. És mit tesz ezért? Hogy... Hát először is gyalogközlekedek, általában még jó, hogy nem ülök kocsiba. Másodjára általában energiatakarékos izzókat használok, a lakásomhoz le van szigetelve, tehát a fűtési energiával is kvázi spórolunk. Nagyjából ugyanúgy. És tudja, milyen következményei vannak annak, hogy nem energiatakarékosak az emberek? Hát nézzük csak, éghajlatváltozás, légkör elszennyeződése, csomó egészségügyi károsodás, ellustulás, elhízás, blablabla. És még egy utolsó kérdést szeretném feltenni, hogy ön atomenergia párti-e? És ha igen, miért? Nagyjából igen. És miért? Azért, mert kvázi egyelőre vannak ugye azok a források, amik szennyezik nagyjából a környezetet, azok az energiaforrások, és vannak azok, amik nem szennyezik. És akkor még van kvázi a harmadik, ugye az újrahasznosuló energiaforrások. Most az újrahasznosuló energiaforrásokból egyelőre még kevés van, viszont gyakorlatilag a hagyományos, tehát égetési elven működő hőerőműveket teljesen ki kellene iktatni. Ugye miatt kellenének az atomerőművek. De viszont az atomerőművek meg rengeteg hulladékot termelnek, amik sugároznak is 5500 évig. Azok folyamatosan rombolják a körülöttük lévő környezetet. Így van, viszont ha ezt kontrolláltan egy helyre le lehet rakni, akkor legalább a többi rész az nem szennyeződik. És tud nekünk mondani egy ilyen helyet? Vagy... Hát nézzük csak, a Bikini-szigetek, amit még 10 000 évre lezártak. Ugye a francia atomkísérletek miatt. Úgyhogy oda például lehet rakni. Értem, köszönjük szépen.